Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atyisten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyátokkal. És a telekedet. Kedves testvérek! 25 évvel ezelőtt újmisés papként ugyanitt, ennél az oltárnál álltam, ugyanezekkel a szavakkal kezdtem a szentmisét, de akkor nem ugyanezek az emberek, hívek voltak itt, akik most itt vannak. Istennek hála, most is vannak azok közül itt, akik akkor itt voltak. De sokan már, akik akkor itt voltak, ma már nincsenek itt. És ezek között van édesapám és öcsém is, nagyszüleim, barátaim, ismerőseim és a hívek közül is, akik akkor itt voltak, már többen elköltöztek ebből a világból. ...25 év távlatából a fájdalmak, a kudarcok, a szenvedések ellenére is. Mert mindannyiszor az öröm és a megelégedés közé vegyültek. Azt mondom, hála neked, Uram, mindenért. És főleg azért is hála, hogy ezt valóban így is érzem. Köszönöm, Uram, 25 év minden pillanatát, mert lelkileg edzettebbé és szent szavadra figyelmesebbé tettek. Most azért vagyok itt, Uram, hogy az itt jelenlévő hívő sereggel együtt újból ünnepélyesen is hálás legyek neked. Hogy valóban kedves legyen Isten előtt hálaáldozatunk, ezért most tartsunk bűnbánatot és kérjük az Úr végtelen irgalmát életünk elkövetett összes bűnére. Gyónom, a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat védekeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én védkem, kérem, hogy a boldogságos, mindenkor szentő lelk üzmáját, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzak életem, Urunk Istenünk. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket és vezessen el az örök életre. Amen.
biztonságosan könyörgésemet, és világosítsd meg szívemet a Szentlélek kegyelmével, hogy szent titkaidat méltón szolgáljam, egyházadban híven betöltsem küldetésemet, és téged örök szeretettel szeresselek, a mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány Zakariás próféta könyvéből. Ezt mondja az Úr: Dávid házára és Jeruzsálem lakóira kiárasztom az irgalom és az imádság lelkét. Arra emelik majd tekintetüket, akik átszúrtak. Gyászolják, mint az egyszülött fiút szokás, megsiratják, mint az elsőszülöttet. Azon a napon olyan gyászra esett Jeruzsálemben, mint Hadadrimon gyásza Megidón mezején, amikor megsiratták Josias királyt. Azon a napon forrás fakad Dávid háza és Jeruzsálem lakói számára, hogy megtisztuljanak a bűntől és a tisztátalanságtól. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Azon nékem pásztorom, kínséget nem kell látnom. Földei mezőkön terelhet engem, csendes vizekhez vezet és lelkemet felüdíti. Azon nékem pásztorom, kínséget nem kell látnom. Az igazságos végig vezet engem, ahogyan én megígértem. A halál sötét földjében sem félek, mert ott vagy vélem. Biztonságot ad vesződ és pásztorgatod. Azon nékem pásztorom, kínséget nem kell látnom. Számomra asztalt terítettél, hogy üldözőimet szégyen érjen. Fejemet megkented olajoddal, semlegebe csordultig megtöltöttem. Azon nékem pásztorom, kínséget nem kell látnom. Jóságod és irgalmad nyomon követ, életemnek minden napján. Otthonom lesz az Isten háza, mindörökké szünet nélkül. Azon nékem pásztorom, kínséget nem kell látnom. Testvéreim! A Jézus Krisztusba vetett által mindnyájan üdvözlői vagytok, hiszen mindannyian, akik megkeresztelkedtetek Krisztusra, Krisztus töltöttétek magatokra. Nincs többé zsidó vagy görög, rabszolga vagy szabad, férfi vagy nő, mert mindannyian egyek vagytok Krisztus Jézusban. Ha azonban Krisztusai vagytok, akkor Ábrahám utódai is, s az ígéret szerint örökösök. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Halleluja, halleluja, halleluja. Legyétek magatokra igazat és tanuljatok tőlem, mert szelíd vagyok és alázatos szívű. Halleluja, halleluja, halleluja. Az Úr legyen veletek. És a te
Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Amikor egyszer Jézus egyedül imádkozott, és csak tanítványai voltak velem, megkérdezte tőlük, kinek tartanak engem az emberek. Ők itt válaszoltak. Van, aki Keresztelő Jánosnak, van, aki Illésnek, mások szerint viszont a régi próféták közül támad fel valaki. Ő tovább kérdezte. Hát ti kinek tartatok engem? Péter válaszolt, az Isten fölkentjének. Jézus rájuk parancsolt, hogy ezt nem mondják el senkinek, majd hozzáfűzte, az emberfiának sokat kell szenvednie, a vének, főpapok és írástudók elvetik őt, megölik, de harmadnapra föltámad. Amikor már sokan gyűltek köré, ezt mondta, aki utánam akar jönni, tagadja meg magát, vegye fel keresztjét minden nap, és úgy kövesse. Mert aki mindenára meg akarja menteni életét, elveszíti azt, aki pedig elveszíti életét érettem, megmenti azt. Ezek az evangélium igéi. Hálunk téged, Krisztus! Mielőtt megalkottalak anyád méhében, már ismertelek. Mielőtt megszülettél volna, fölszenteltelek, és prófétául rendeltelek a nemzetek javára. Kedves Sejmes Atya, kedves ünnepelt Krisztusban szeretett testvéreim, ezekkel a szavakkal hívta meg Isten Jeremiást egészen fiatalon prófétának. Ő egy olyan korban volt próféta, amikor elképzelhetetlen volt, hogy valakit Isten megszólítson, közölje vele terveit, akaratát, elmondja neki a jövendőt, és elképzelhetetlen volt az is, hogy valaki Isten nevében beszéljen, és Jeruzsálem pusztulását, lerombolását, a templom kifosztását, a nép fogságát jósolja. Azért volt döbbenetes a prófétai üzenet akkor, mert egy világ összeomlását jelentette, magának a zsilló világnak a végét. Ki volt Jeremiás? Jeremiásnak a neve, a Jirmijáhu azt jelenti, hogy Jahvi felmagasztal, hogy Isten felmagasztal, felemel. Ő volt a zsidóság egyik legnagyobb prófétája a Krisztus előtt 6. és 7. század fordulóján. A próféta átélte a drámai történeteket, és maga is szenvedett ebben, gyengéd lélek volt, aki szeretetre született, és mégis az volt a küldetése, hogy gyomláljon és romboljon, szétszórjon és széthánjon. De a fájdalom megtisztította a lelkét, és kinyitotta Isten számára. Egész éven rámutatott arra, milyen bensőséges kapcsolatban kell lennünk Istennel. A szakemberek azt mondják, Jeremiás lett Krisztus egyik előképe. Kedves testvéreim, egy kicsit nézzük meg Jeremiás életét. Hilkia pap fiaként született Anatótban, 5 kilométerre Jeruzsálemtől, látomásokat kapott Istentől. És a Szentírás pontosan megjegyzi, hogy mikor
hívta meg Isten őt profétának Krisztusért 627-ben, az ő profétai küldetése nem egyik napról a másikra teljesedett be, hanem 40 év alatt zajlott le mindaz, ami az ő proféciájában benne volt. 627-ben hívta meg Isten, és egészen fiatalon kezdte a profétai küldetését a fővárosban, és ő is azt gondolta, hogy mint próféta mindenki meg fogja hallgatni őt, azzal a meggyőződéssel kezdte, hogy a nép majd megtér a szavára, azonban reménye hamar szertefoszlott, kétkedésbe fordult ő maga, amikor szavai nem váltak valóra, és beszéde hatástalan maradt. A templomban a komor jóslatai miatt az őrültek közé sorolták. A város vezetői részéről megvetést tapasztalt. Aztán megírja 605-ben a könyvét, ekkor kerül kapcsolatba Bárukkal, aki majd írnoka és követője lett. Aztán intette a királyt, hogy ne kezdjen szövetséget Egyiptommal, ezért összetűzésbe keveredett vele. Ám bár amikor beteljesült 30 év múlva a jóslatainak egy része, akkor úgy felfigyeltek rá, de az történt, bizonyára mindannyian ismerjük a történetet, hogy Izrael két nagy világbirodalom között élt, Egyiptom és Babilon között, és Jeremiás próféta azt jövendölte, hogy büntetésképpen, mivel Istent elhagyták, elfoglalja az országot az északi hadsereg. A nép egy részét elvitték fogságba, és elmaradt mindaz, amit Jeremiás jövendölt, hogy az országot elpusztítják, a templomot lerombolják, és sok vér folyik, és egyebek. Mikor Jeremiás látja, hogy a 30 éves prófétai jövendőlése nem teljesedik be, ő is elgondolkozott. Visszavonult a hadsereg, annélkül, hogy amiket ő mondott volna, teljesedtek volna. Proféciái tartalma olyat Jeremiás gyakran keveredett összetűzésbe, mind a királya, mind a népvezetőivel, papokkal és más profétákkal. A papokkal való feszültség, ez az a tény vezetett, hogy a akkori vallási vezetők számára elképzelhetetlen volt, hogy valaki Isten nevében beszéljen, és Jeruzsálem pusztulását jósolja. A zsidók annyira bíztak Istenben, és abban, hogy ők kiválasztottak, egy olyan nagyszerű várost építettek fel, hatalmas kőfallal, hogy a hadsereg nem tudta bevenni. Ebben bíztak, és bíztak abban is, hogy Isten egy olyan templomot építetett fel velük, ami olyan kedves számára, és azt nem fogja megengedni, hogy lerombolják. Jeremiás érezte, hogy az egész isteni küldetése kérdésessé válik, mert nehezen tudja bizonyítani a proféciáit. Szembe került a hamis profétákkal, ott van ez a Hananja, de aztán Jeremiás megmondja, hogy te egy év múlva meg fogsz halni, és meg is történt. Mindezek folyamatos szenvedést okoznak neki testi kínzásokon, börtön, ijesztetés, veréseken túl a kút mélyére is bedobták. Ezen túl bizonytalanság tölti el a prófétát, hogy az első években nem látja beteljesedni a proféciáit, és elővesz rajta az elkeseredés. Ezen kívül több alkalommal is közvetlen életveszélybe kerül, amikor a papok meg akarják kövezni. Nép felmenti, aztán a népvezetők a kút mélyére dobják, de egy szolga segítségére sír. Ezek a feszültségek és a nép elutasítása elkeseredést vált ki a prófétában, és a vallomásokban ezt le is írja. Elpoznaszolja Istennek sérelmeit, szenvedéseit. Jeruzsálem lakói okozta a szenvedéseket, és mindaz, ami éri. És ekkor Isten újra megerősíti őt. A király üldözni kezdi, összetűzésbe kerül sorozatosan, papokkal, ismét. De ő folytatja a hivatását. Végre azonban a jóslata bekövetkezik, 40 év után. A babiloni hadsereg Jeruzsálemet körbeveszi, 2 évig éhezteti és elfoglalja, lerombolják a várost, a templomot, felgyújtják és kifosztják. És ekkor a babiloni király
megmenti, kiszabadítja a fogságból, és mivel neki dicsőséget jósol, ezért tiszteletben részesíti, szabadon engedi, úgyhogy ő járkálat kelhet, földet is vásárol, hogy bizonyítsa a jövendőt, hogy hisz az elkövetkezendőkbe. Aztán a babiloni vezér megbízottat tesz oda Jeruzsálembe, azt megölik, őt pedig elviszik Bárukra Egyiptomba, és ott is hal meg. Egyszer egy babácsi egy nagyon érdekes dolgot mondott el nekem, azt mondja, hogy elment külföldre, és bement az egyik templomba, hogy meggyónjon. És találta a babácsit, és mondta, hogy ő pap, és meg szeretne gyónni, és kezdte mondani a bűneit, és egyszer ez a pap azt mondja neki, testvér, meg kell rendülni. Aztán mondja tovább a bűneit, és megint belevágja ez a papácsi, hogy testvér, hát meg kell rendülni. Ugye a papácsi kicsi feszültség kezdett bele, hallgassa végig a bűneit. Aztán harmadszor is belevág, hogy testvér, meg kell rendülni, akkor már ugye a bűneit elmondotta, és úgy vág, hogy oldozza fel. És azt kérdezte, feloldoz, vagy nem oldoz fel? És erre a pap azt mondotta, testvér, engedje meg, hogy Isten megrendítse szeretetével. És valami történt a lelkében. Kedves testvéreim, és azt szeretném kérni mindazoktól, akik itt jelen vannak, hogy engedjük, hogy Isten megrendítsen. Hallgassuk meg, hogy a próféta lelkében mindent végbe. Mindezek után, amit hallottunk, mert nagyon kemény élete volt, az történt velem, figyeljük meg a szavakat, többször szeretném ismételni, hogy jól beleívódjon a lelkünkbe. A prófétát Isten megszólítja, ezt ő maga írja le legrészletesebben a könyvében. Tehát Isten megszólítja. Mikor valakit megszólít, valaki odafigyel, érzi, hogy az neki szól. Azt mondja, hogy így szólt hozzám az Úr, mielőtt megalkottalak anyád méhében, már ismertelek, mielőtt megszülettél volna, fölszenteltelek, és prófétan rendeltelek a népek javára. És erre Jeremiás válaszol. Jaj, Uram, nézd, én nem tudok beszélni, mert ifjú vagyok. Milyen érdekes? Ő válaszol az Istennek. És erre jön az újabb isteni szó, de az Úr így válaszolt, nem mondta, hogy ifjú vagy, hanem menj el azokhoz, akikhez küldek, és mondd el nekik. Olyan gyönyörű isteni pedagógia van ebben, mert amikor valamit az ember tud, akkor tud igazán, amikor el tudja mondani. És az, hogy Jeremiás el kell menjen, és el kell mondja, amit Istentől hallott, ez visszahat rá is, és felkínálja a hallgatóinak, hogy fogadják el, ezt Isten mondja. Azt mondja Isten neki, hogy ne félj, mert én veled vagyok, és megoltalmazlak. Ezt az Úr mondja neked. Szinte mondhatnánk, hogy így megy lefele mélyen az Isten érintés, így mondja tovább a próféta, ekkor az Úr kinyújtotta a kezét, és megérintette ajkamat. Köszönöm, az ajk nagyon érzékeny részt az embernek, és ebben a prófét azt akarja érzékeltetni, hogy egy olyan érintésben részesült Isten részéről, ami megrendítette őt. Nézd, ajkadra adom szavaimat, a nemzetek is országok felé állítalak, hogy gyomlálj, rombolj, pusztíts, szétszór, építs és ültess. Mondhatnánk, hogy ezek az érintések olyan természetes érintések. Hallja, válaszol, Isten szól, ajkát megérintett. De most jön a természet fölötti érintés számára, mert Isten látomásokat bocsát a rendelkezésére, évben látja ezeket a dolgokat, ekkor már mondhatjuk, hogy ez aztán a tényleg természet fölötti. A többi is, mert amikor valaki megérti, hogy Isten megérinti, azban megrendül, érti, ez a rendkívüli dolog. Na hát, mondja a próféta, az Úr szólt és megkérdezte, mit látsz? És két látomásban megmutatja a jövendőt neki. És tovább biztatja a prófétát is, hogy ne félj, veled vagyok, megszabadítalak. De azt szépen mondja a próféta, hogy Uram, én figyelek rá. Feltárja Isten szándékait előtte. És a próféta megrendül a 16. fejezetében, elmondja, hogy ez hogyan működik. Nyomon lehet követni, testvére, hogy egy próféta, egy embernek az életében hogy játszódik. Azt mondja, Isten megszólította, elmondja neki. Aztán kicsi idő múlva megint megszólítja, ő válaszol rá, és aztán ő így mondja, hosszú idő elteltje, újra szól Isten. A kedves testvéreim, nagyon sokan átélnek ilyen isteni megszólításokat egyszer-kétszer, de amikor ilyen folyamatosan sorozatban jönnek ezek,
ezek tényleg megrendítik az embert. És azt mondja a próféta, egyszerűen csak érzi Istennek is a lelkületét. Azt mondja, eltölt Isten haragja engem. Nem bírom tovább magamban tartani. Nagyon gyönyörű az imája. Egyszer így szól Istenhez. Miután már látja ezeket a dolgokat, amiket neki mondania kell, hogy mi következik a világban, és mi fog történni ott a városra, és az emberek azt mondja, Uram, te jól tudod, hogy az embernek nincs hatalmában az útja, és nem adatott meg neki, hogy irányítani útjainak, a maga irányítsa lépteit. Fenyíts hát meg minket, Uram, de csak mértékkel, nehogy haragodban megsemmisíts. Az Úr is haragodott a nemzetekre, amelyek nem ismernek el, és azokra a nemzedékekre, amelyek nem hívják segítségre a nevedet. És akkor olyan szépen mondja a próféták, ez úgy 40 év alatt játszódik le az életében, hogy Uram, nem tettem meg mindent a te szolgálatodban? Gyógyíts meg, Uram, és meggyógyulok, szabadíts meg, és megszabadulok. Tele van a könyv, a szebbnél szebb dolgokkal, itt csak néhány idézetet veszek ebből a gyönyörű összefüggésből, azt mondja a próféta, Uram, hát amikor te szóltál hozzám, csak úgy nyeltem a szavaidat, kedvem telt a szavad, és öröm a szívemnek. Mit mond a próféta? Azt mondja, hogy amikor az Isten szállt hallja, öröm volt a szívében. Küldöztetések, megnemítések, feszültségek, életveszély közepette, és öröm volt a szívében, mert érezte, hogy Isten szól hozzá. Aztán valamásokban elmondja, hogy mekkora nagy vigasztalás volt számára, hogy érezte, hogy Isten ott van mellette ezekben a kemény megpróbáltatásokban. És az ellenfelei nem bírnak vele. A Szentírásban, amik olvashatók, ezekhez hasonló, de ezeket azért foglaltam itt csokorba, hogy valahogy megérezzük azt, hogy mi ment végre egy prófétának a lelkébe, amikor Isten folyamatosan szól hozzá, és megérinti őt. Egy ilyen személyes, bizalmas kapcsolat kellett ahhoz, hogy elviselje mindazt, amit az élete tartogatott számára. Mi volt az Isten üzenet? Mit mondott Isten? Hát itt említettem már, hogy rombolás és kemény megpróbáltatásokat helyezett kilátásba Isten, akkor, ha a nép nem tér meg. Ezt a próféta így fejezte ki. Ezt mondja az Úr, azon a napon elcsügged majd a király szíve, és eladja a fejedelmeket a bátorságról, a papok megdöbbennek, és a próféták megremegnek. És akkor mondja, hogy mit körülveszik Jeruzsálemet, elpusztul az egész ország, hirtelen pusztulnak el, hátraim pusztasságá lesz, az egész ország véget veteknek. És olyan döbbenetesen hangzik el az, amit Isten mond neki, hogy ez miért történik, hogy ekkora egy pusztításon kilátásba helyezve. Azt mondja a próféta, talán csak az egyszerű nép viselkedik ostobán, mert nem ismerik az Úr útját, se Isten törvényét. Ekkor fölkerestem hát a főembereket, és beszéltem velük, hiszen ők jól ismerik az Úr útját és Isten törvényét. De bizony, ők is mind összetöltik az Úr igáját, széttépték bűnösek. Ezeket mind ott lehet olvasni Jeremiás könyvében. És akkor Jeremiásnak Isten elmagyarázza, hogy miért helyezi kilátásba büntetés. Ezt az úradot intézte az új Jeremiáshoz, állít az Úr házának kapujába és hirdett ott ezt az üzenetet. Mondd, halljátok az Úr szavát, ezt bizony a seregek Ura, Izrael Isten. Figyeljük meg testvéreim, ezt a fokozást, ahogy érzékeltetni akarja a próféta, hogy ezt Isten mondja. És ez elhangzik az isteni szó, azért, hogy az ember megértse. És itt hangzik el, hogy miért történt ez. Javítsátok meg utaitokat és tetteiketeket, akkor majd veletek lakom ezen a helyen, ne bízzatok az ilyen hazug beszédekben, az Úr templom, az Úr templom, az Úr templom, mert ha jobbak lesztek életmódotokban és tetteitekben, akkor veletek lakom majd ezen a földön. És ez a gyönyörű kijelentése az Istennek, hogy akkor, hogyha megjavítja a nép az életét, akkor fogják érezni az Isten közelségét, szeretetét. És akkor felsorolja, mivel vádolja, még őket loptok, gyilkoltok, házasságot törtök, hamisan esküdtök, aztán mégis eljöttök és elém álltok ebben a templomban,
amely az én nevemet viseli. Azt hiszitek, hogy vak vagyok, mondja is. Most tehát, mivel ilyesmit tetszetek, mondja az Úr, és bár fáradhatatlanul beszéltem nektek, de nem hallgattatok rám, szőzteni hívtalak benneteket, de nem válaszoltatok. Ezért úgy bánok ezzel a házzal, amelyben annyira biztos, mint ahogy Silóval bántam, elvetlek benneteket szememmel. Volt egy nagy jelszámuk, amelyet az északi országét Isten már engedte, hogy az asszírok elpusztítják, és azt mondja, hogy mivel nem javítjátok meg az életeteket, ugyanúgy fogtok járni. Ez még azért történt, mondja Jeremiás, mert éppen esztelem, és nem ismer engem, hallgatom, és nincs bennük érteni akarás. Jeremiás el van keseredve nézért, olyan különösen hangzik Isten ajkáról, hogy te ne imádkozz a nézést, mert a büntetésnek meg kell történnie. Kedves testvéreim, megkérdezhetjük, hogy mit vársz el Isten a prófétától? Elie Wiesel Nobel-díjas író elmond egy érdekes történetet. Egy igehirdető missziós pap megérkezik egy város főterére, és elkezd prédikálni. Erre többen és többen gyülekeznek köréje, hallgatják az üzenetet, az örömhírt, de aztán egyszer csak legyintenek, és sorban elmennek, magára hagyják a papot. De a pap nem hagyja abba az igehirdetést, hanem tovább mondja az üzenetet. A kerítés mögül egy kisgyermek figyeli. Oda megy a paphoz, és a reverendbáját kissé meghúzva azt mondja neki, hát atya kérem, hát miért prédikál? Nézd körül, mindenki elhagyott, senkit sem tudtál megváltoztatni. Erre a pap azt mondja. Nem baj, fiam, az a fontos, hogy engem ne változtasson meg sem. Az Úr azt várt el a prófétától, hogy őt senki nem tudja megváltoztatni. Jeremiás a nagy keresztek alatt így fordul az Úrhoz. Rászettél, Uram. És én hagytam, hogy rászél. Erősebb voltál nálam, és legyőztél, nevetségesé váltam napról napra, aki csak lát, mind kicsúfolt. Ahányszor csak beszélek, azt kell kiáltanom, azt kell életem, erőszak, romlás. Az Úr szó, hogy minden nap gyalázatomra vált, és csúfságomra. Már arra gondoltam, nem törődöm vele, nem beszélek többen élében. De ilyenkor, mint a tűz gyújt volna a szívemben, és átjárta minden csontomat, és ha megfeszítettem erőmet, hogy ellenálljam, belefáradtam, és nem tudtam elviselni, de az Úr, mint hősharcos mellettem át. Mi hangzik el itt, testvéreim? Azt hangzik el, hogy Jeremiás, amikor végső elkeseredésében Istenhez panaszkodik, és elfordul, akkor Isten tüzet tesz a szívére. És ennek nem tud ellenállni, ebben érti az Isten közelségét. Tüzet tesz a szívére, hogy érezze az ő szeretetét. Kedves testvérem, az evangéliumban azt hallottuk, hogy Jézus felteszi a kérdést hallgatói, kinek tartják őt az emberek. A bevezetőben azt mondottam, hogy Jeremiás előképe lett, az egyik előképe lett Krisztusnak. Igazán ezt az evangélium részt akkor értjük meg, kedves testvéreim, hogyha egy kicsit ezen a szón változtatunk, hogy előképe, és azt mondjuk, hogy élőképei kell legyünk Krisztusnak, és ha igyekszünk valóra váltani ezt a jeremiási üzenetet, akkor élőképei leszünk Krisztusnak. Isten szava ma is elhangzik, és meghív a vele való barátságra, ismerkedésre. Ő szól, várja mi válaszunkat, Isten mindenkinek egy ilyen bensőséges kapcsolatot kínál fel, Isten ismerkedni akar velünk, a Szent Háromságos élet ízét nyújtja nekünk, rajtunk áll, hogy elfogadjuk ezt. Testvérem, Isten nekünk is vizet akar tenni a szívünkre, engedjük, hogy a szívünkre rátegye az ő szeretetének a tüzét. Jeremiáshoz szólt Isten, én úgy érzem, most mindannyiunkhoz szól. Ezt mondja az Úr, ünnepélyesen figyelmeztettem őket, mind a mai napig, és ezt mondtam, halljátok meg szavam. És testvérem, úgy érzem, hogy ezt most mindannyiunknak itt és most mondja Isten. Mielőtt megalkottalak anyád mélyében, már ismertelek,
mielőtt megszületett Jónak közszenteltelek, és prófétát rendeltelek a nemzetek javára. Most pedig valljuk meg a hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenhatóan, mennyei és és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, akit fogantatott Szentlélektől, született Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették, rászállt a pótokra, harmadnapon föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek szent lélekben, hiszem a katolikus szentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Könyörüljünk testvérek Istenünkhöz, aki a mai napon ünnepel, örvendezteti, aki a mai napon ünnepel, örvendeztette meg népét. Add kegyelmedet ezüstmisés szolgádnak, hogy a szentmise áldozatot mindig neked tetszően mutassa be. Élünk téged, hallgass meg minket. Azt kérünk, hogy tanítása által egyre gyarapodjunk hitünkben. Élünk téged, hallgass meg minket. Ahogy a jó pásztor példáját kövesse, és hűségesen gondoskodjék Isten népéről. Élünk téged, hallgass meg minket. Adj erőt imádságának, hogy eredményesen tárja elé a hívek kéréseit. Élünk téged, hallgass meg minket. Ne engedd, hogy nyájad pásztorok nélkül maradjon, és az, hogy buzgó papok irányítsák az üdvösség útján. Élünk téged, hallgass meg minket. Mindenfölök Isten, aki engem szolgálat és hívő népedet a ezüstmise örömében részesítettél, akkor szolgálatodban mindjárt álhadatosak maradjunk Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Istenünk, fogad el szent fiad engesztelő dicsérő áldozatát,
hogy annak erejéből megtisztulva szívünk orradása és kedves áldozatá legyen előtted, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És a teredet. Emeljük fel szívünket. Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos ízlésüdös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi, Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. Ki megszámba téve időmben, világra született a szent tűztől, majd kereszt halál által az örök haláltól megmentett minket, és feltámadva a sírból örök életet ajándékozott nékünk. És ezért is miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnusszát zengjük, és velük együtt vég nélkül mondjuk. Szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltesz és megszentelsz mindent, és népbe gyűjtesz maga köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk rád, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az Úr és Örökszövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre.
szent titka. Hallgass életünk, Urunk, és hitel valljuk feltámadásodat, ami jelenlőd. Annak emlékét ünnepeljük át Istenünk, hogy a üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva. Hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismert föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével elszelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyeressük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat, Ferenc pápánkat és Jenő püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vond magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig és mind azokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból. Fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi örökre gazdagon részesülünk. Krisztus Urunk által, mert által árasztott el minden jómat a világot. Általa ő vele és ő benne, aki mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozzunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert ilyen az ország, és a dicsőség, mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondtad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézd, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, akért és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor.
segítsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív lakomájára Jézus Krisztus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy halljon vagy, hanem csak egy szóval, és megfogadod el.
és véred áldott átváléka megújít minket, Úrunk. Kérjük irgalmadat, hogy amit állítatott lélekkel újra meg újra ünneplünk, megváltásod kegyelméről biztosan el is érjük, aki élsz és uralkodol mindörökké. Amen. Régi magyarázás. Áldott legyen a szív, mely hordozott, és áldott legyen a kéz, mely felnevelt. Legyen áldott eddigi utad, és áldott legyen egész életed. Legyen áldott benned a fény, hogy másoknak is fénye lehess. Legyen áldott a napsugara, és melegítse fel szívedet, hogy lehess elnyugodó forrás a szeretetedre szomjazóknak. Legyen áldott támaszkarod a segítségre szorulóknak. Legyen áldott gyógyszavad minden hozzád fordulónak. Legyen áldáshozó kezed azoknak, kik érte nyúlnak. Áldott legyen a mosolyod, légy vigasz a szenvedőknek. Légy te áldott találkozás minden téged keresőnek. Legyen áldott immár minden hibád, bűnöd, vétked, hiszen aki megbocsátja, végtelenül szeret téged. Őrizzen hát ez az áldás, fájdalomban, szenvedésben, örömödben, bánatodban, bűnök közti kísértésben. Őrizze meg tisztaságod, őrizze meg kedvességed, őrizzen meg önmagadnak és a téged szeretőknek. Kódexbeli áldás. Az Úr legyen előtted, hogy a jó utat mutassa neked. Az Úr legyen melletted, hogy téged karjába zárjon és megvédjen. Az Úr legyen mögötted, hogy megvédjen a gonosz elvetésétől. Az Úr legyen alattad, hogy felfogjon, ha leesel. Az Úr legyen te benned, hogy megvigasztaljon, ha szomorú vagy. Az Úr legyen körülötted, hogy megvédjen, ha mások rád rontanak. Az Úr legyen fölötted, hogy megáldjon téged. Így áldjon meg a jóságos Isten, ma, holnap és minden időben. Amen. Szeretettel köszöntjük Helynes atyát, és a Tasmában eltöltött 7 évért köszönetképpen fogadja ezt a virágkosarat a tasmáni hívektől, és kívánunk továbbá sikerekben gazdag életet, Isten áldását és a szüzanya oltalmát. Kedves ünneplő testvérek, a nagy ünnepeink sorába lépett a mai ünnep. Ünnepek sorozata volt itt májustól kezdve, most már 2 hónapon át, szinte minden vasárnap meg ünnepeltünk valamit, elsáldozás, bérmálás, templombúcsú, és hát most az ezüstmise, amikor halunk szülötte Sejmes József atya ezüstmisének is részesei lehettünk. Az összetartozás jele is ez a nap a vajudó világnak. Én hiszem, hogy nagyon sokanunk lelkében felélettek most a közös emlékek, a lelkiek és a fizikaiak egyaránt. Tudatosítják azok mindannyiunkban azt, hogy ha nem is látjuk egymást minden nap, lelkiekben és imáinkban egy közösséget alkotunk. 25 év nem nagy idő a világ idő folyamában, ám mérföldkőnek számít az ember életében. Alkalom arra, hogy
megerősítsük azt az elhatározást, hogy hitünket megtartva futjuk végig pályánkat, azzal a biztos tudattal, hogy a célba érkezés örömteli és állandó együttlét követi a szeretet birodalmában. Ehhez kérem Isten áldását Sejmes József atyának további munkájára, Isten áldja meg, Isten éltesse. Igen, én csupán röviden annyit, hogy hála Istennek mindenért. Hiszen ha megértenénk, hogy ki az Isten, biztos, hogy szörnyet halnánk az örömtől. Isten hatalmas, Isten szeret minket. És mi rohanunk, nem veszünk észre. De most megálltunk egy pillanatra, hogy hálát adjunk neki. Igen, megtanítottak, hogy naponta adjak hálát az Úrnak. És ezt megteszem. Megmerek állni. Van időm Istennek hálát adni. Természetesen, hogy hálát adok, értetek mindenkiért. De Isten után most az atyának szeretnék hálát adni, aki igaz barátként állt mellém az ünnep megfelelésében. Valóban, amit a szívemmel érzek, hosszú lenne felsorolni külön-külön mindenkit, hogy mennyire hálás vagyok mindnyájatoknak. Beleértve ugye a volt híveimet is. Nem beszélve anyámról, rokonaimról, akik ugye komoly háttérimát biztosítanak nekem, hogy valóban azt a pályát végigfussam, amire az Úr meghívott engem. Aztán elfelejtettem, de hiszen ő alázatú szolgálóját. De azért is kérte az Úr, hogy most felejtsem el, hogy Isten után ne őt szólítsam, hanem titeket. Az anya. Azt kértem tőle, hogy legalább a mise idejére legyen alkalmas idő. Bár a meteorológusok más jósoltak, de én más kértem, és ő mást adott. Most már szabad a pálya, mehet tovább, hogy az Úr Úrnak látja. Igen, Istennek legyen hála mindenért, köszönet mindenkinek mindenért, aki csak egy pohát is mondott azért, hogy én tovább folytathassam a missziómat, és hogy ez ünnep valóban Istennek tetsző legyen. Most a édesanyámat, a szűk rokonokat áldanám meg készföltétellel, utána pedig egy általános áldást szeretnék adni mindjátok számára. Közben a énekar énekli a nagyon csodálatos, szép levita éneket. Amen.
Töltsön el titeket a reménység Istenne, a hit teljes örömével és békével, hogy a reményben, a Szentlélek erejéből bővelkedjetek. Amen. Isten, a mi atyánk, gyarapítson és gazdagítson a szeretetben egymás és mindenki iránt, tegye álhadatossá szíveteket, hogy fedhetetlen szentségben állhassatok Istenünk és Atyánk elé, amikor Urunk Jézus Krisztus eljön összes szentjeivel. Amen. Urunk Jézus Krisztus és Isten, ami Atyánk, aki szeret minket és kegyelmével örök vigasztalást és jó reménységet ajándékozott nekünk, vigasztalja meg szíveteket, erősítsen meg szóban és tettben minden jóra. Amen. Ezüstmis és papi készföltételem által minden égi és földi áldással áldjon meg benneteket a mindenható és irgalmas Isten az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Szerint és a régetért járjatok békében és szeretetben. Istennek legyen hála. Gyermekeitől
most pedig ugye ennél az asztalnál. Nagyon köszönöm mindjárt, hogy eljöttetek. Isten hozott benneteket, és azt kívánom, hogy érezzetek jól magatokat. Kívánom, hogy ez a nap legyen emlékezetes számunkra, főleg a Szentmise kegyelmé által, amit kaptunk, és főleg a testvéri együvé tartozás által, ugye itt vannak rokonok, barátok, ismerősök, tehát akkor jó étvágyat és minden jót kívánok mindjárt. A program, én szeretem, hogy mindig a programot előre mondani, ez az összejövetel, ez az ebéd, vagy nem tudom, hogy nevezzük, ugye, ez egészen este 6 óráig fog tartani. Nem folytatom, bocsánat, mint Hófi, mert ő csak a felint és akkor később mondja, tehát maradjon egészen 6 óráig. Aztán később majd lesz tánc, és miután jól adtak, akkor le kell rázni. Viszont vacsora már nincsen, ugye? Köszönjük a biztatást, és így meg fogjuk tartani. Itt is nagy szeretettel szeretnénk köszönteni a sermesülőket. Amikor idejöttem Kaplonba, azt mondták, hogy a kaploniak szeretnek ünnepelni, és van is, hál' Istennek, mit ünnepelni, vagy akit ünnepelni. Ahogy mondottam, a Szent Mise végén 25 év nem kis idő, azt kívánjuk Sermes József atya számára, hogy a Rubin miséjét is ünnepelje meg, ami 70 éves évforduló. Volt itt egy idős atya, a Döngén atyát a kaplonyak ismeri, és amikor a Rubin miséjét elmondotta, akkor kérdezték, hogy atya, most ezután milyen mise következik. Azt mondja, a gyászmise. Hát az is egyszer elkövetkezik, de azt kívánjuk Sermes József atya számára, hogy túl korán legyen a gyászmise, hanem írja meg a Rubin misét és a gyászmiséjét is majd. Nem ígérjük, hogy ott leszünk a gyászmiséjén, de nem lehet tudni. Emlékszik meg rám, hogy Szent Pál elmondott, azt mondja, hogy amikor majd elérkezik az idők vége, akkor nem hal meg mindenki, hanem akik életben maradnak a nagy tisztogatás után, azok átváltoznak. Tudja az Úr milyen sorsot szánt nekem. Áld meg, Uram, minket is ezen eledeleket, amelyeket a Te bőkezűségedből magunkhoz veszünk. Krisztus, ami Urunk által. Jöjj el, Jézus, légy vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen.
Nélküled boldogos, ők van is többé.